Na mutasd azt a kengyelt. Így eltört a kengyel. Hát így nem tudsz fönnmaradni. Oda, állj be mögé, azt sétálj vele haza. Pedig részkengyel. Eltört, baszki, ami tartja. Ja, jó van, kicsim, ez van, ez nem a te hibád senki. Sajnos ez van. Oké, mehettek haza, drágáim. Hallod, a kengyel, ami tartja a kengyel rész, azt tört el. Nem a szíj semmi, hanem a kengyel. És 40 ezeres kengyel szíj. Oda figyelj, lányom, megvan, minden rendben. Mirukám, egyet fújsz, jön ki a Norbi még, és utána jöttek a két Danival. Lehet, hogy a Bodnár Pedro is abban részkengyelben lovagolt. Lehetséges, lehetséges. Nagyon komoly. Eltört a izé. Hát... Elfáradtad. Nem én estem le. Jó van, ügyessen haza! Lányom, neked lesz még a Dani majd! Nem, pucold le addig, míg bejön a tesód! Eltört a kengyel. Estél más annyi életedben amúgy? Hát, hú, de sokat. De megmondom neked, a számolni kéne, szerintem lehet, hogy többet lóval együtt. Hova? Lóhoz. Ja, Cilukáthoz. Ott szeretek én. Na menjetek, drágáim, haza. Nem, megvárom, itt már mindjárt jön a izé. Pénzt odaadtam? Nem, dehogy adtad.